A röntgensugár, a CT vizsgálat, DNS szekvenálás. A történelem során ezek a forradalmi találmányok az orvostudomány új paradigmáinak nyitották meg kapuit. Formabontó technológiai újításokként jelentek meg, és gyökeresen megváltoztatták egészségünk és hosszú életünk elősegítésére irányuló lehetőségeinket. A BEMER az orvostudomány előrehaladott technológiája, ami megváltoztatja azt, ahogyan testünkről és egészségünkről általában véve gondolkodunk. Lehetővé teszi számunkra, hogy egy természetes, non-invazív módon érjük el az optimális testi kondíciót. A szívbetegségek, a túlsúly és a diabétesz ma is a legnagyobb nemzeti egészségügyi problémát képezik. Gyarapodó mértékű opiátfüggőséggel küzdünk. Ilyen körülmények között a holisztikus, non-invazív egészségügyi megoldások felfedezése fontosabb, mint valaha. A vérkeringés elengedhetetlen szerepet játszik az oxigén és a tápanyagok megfelelő bevitelében, és az egészségügyi szakemberek még csak alig hatoltak a felszín mögé az egészségünknek a véráramlás természetes optimalizálásán keresztüli támogatásának terén. Kardiológusként nyilvánvalóan orvosi műszereket használok a betegségek diagnózisában, karbantartásában és kezelésében. A technológiai újítások elősegítették a szívfunkciók echokardiográfia, ultrahangos vizsgálat vagy angiográfia általi non-invazív értékelési lehetőségét. A szív teljes vérellátásának kulcsa viszont a mikrocirkulációban található. Ahogy idősödünk, a mikrocirkuláció erei elzáródnak. Ezen keringési útvonalak nyitva tartásának minden sejt oxigén és tápanyag ellátásában egyaránt kulcsfontosságú szerepe van. A vérkeringés rendkívül fontos, hiszen a sérülések, hegek, gyulladások a véráramlást gátolják. Ha van arra lehetőségünk, hogy a véráramlást elősegítsük, a test meggyógyulhat. Ahogy a PEMF technológia alkalmazása során észrevehettük, ez támogatja a szövetek vérellátását, és így az izomszövet gyorsabban regenerálódik, erősebb lesz. Lehetővé teszi a hegesedett szövet átalakulását, és általában véve gyorsítja a sérülések gyógyulási folyamatát. Ezáltal a belső szerkezetek, funkciók gyorsabban normalizálódnak, a sportoló pedig a lehető leggyorsabban térhet vissza tevékenységéhez. A BEMER-nek 20 év előnye van egy olyan szabadalmaztatott jelforma kidolgozásában, ami az emberi egészség alapjának, a mikrokeringésnek a pozitív befolyásolására szolgál. A BEMER készülék kifejezetten a mikrokeringési rendszer támogatására lett kifejlesztve. Ez a több világszabadalommal rendelkező és számos orvosi tanulmánnyal alátámasztott forradalmi termék nem más, mint egy EU által jóváhagyott ILA osztályba tartozó orvostechnikai eszköz. A BEMER-t világszerte több százezer elégedett felhasználó alkalmazza kórházakban, szakrendelőkben és saját otthonukban egyaránt. Csúcskategóriás sportolók is titkos fegyverükként tartják számon. Az eszköz egy pulzáló elektromágneses mező által juttat be a szervezetbe egy bioritmikusan meghatározott terapeutikus jelformát. A testen áthatolva ez az egyedi jelforma segíti a kisereg korlátolt vazomóció néven ismert pumpáló mozgását, így támogatva a szervezet vérellátását. Ennek eredményeképpen javulhat a test oxigén és tápanyag ellátása, illetve a salakanyagok elszállítása is. Mindez non-invazív módon történik. A vér a test egyetemes szállítóeszköze szállítja az anyagokat a makroszintől a mikroszintig. A BEMER jel egy a mikroerekre ható bioritmikusan meghatározott inger által a vazomóciót serkentő technológia, mely által a mikrocirkuláció helyileg és szisztematikusan is támogatható. Csak az egészséges mikrocirkuláció révén tapasztalhatjuk meg a valódi egészséget, a korlátolt keringés révén a test nem kaphatja meg létfontosságú oxigént és tápanyagokat. És a salakanyagoknak a sejtek optimális működése számára elengedhetetlen eltávolítása sem megy végbe megfelelően. Magyarán a BEMER természetes feladatainak elvégzésében segíti a testet. A BEMER valódi előnye a könnyed használatban rejlik. A BEMER használata nem kívánja meg a napi rutin módosítását, és csupán napi 2x8 perc szükséges az egyedi,
szabadalmaztatott jelforma teljes jótékony hatásának kiaknázásához. A készüléket a könnyed használatú érintőképernyővel ellátott B-Box vezérli. A jelformán alapuló technológia ezen keresztül aktiválható. Előre beállított kezelési programok széles választéka áll rendelkezésére a B-Buddy kezelőegység számára. Ez egy beépített tekercseket tartalmazó kezelőegység, ami a szabadalmaztatott ritmus és frekvencia szerint juttatja be a jelformát a szervezetbe. A Bémer a tudományos és orvosi kutatás szilárd alapjainál. Professzor dr. Klopp munkásságából kiindulóan a Bémer ma a korlátolt vazomóció támogatásának egy hatékony és széles körben kutatott fizikai terápiás módszere. Az én praxisomban, ahol a legtermészetesebb gyógymódokat a tudományosan legelőre haladottabb gyógymódokkal ötvözöm, a Bémer ebbe az elképzelésbe tökéletesen beleillik. Ha sikeresen támogatom a keringést, az oxigén és a tápanyagok bejuttatását és a salakanyagok eltávolítását, a test elképesztő dolgokra képes. Beindítjuk a test természetes öngyógyító képességeit, és a jótékony hatásokat a páciensek számos módon tapasztalják. Az egyedi esetek eredményei eltérőek és adott esetben nem tükrözik egy átlagember tapasztalatait. Mindenkinek szüksége van a vérkeringés serkentésére. Mindenki jobban szeretné érezni magát. 73 évesen én is jobban szerettem volna érezni magam. Úgy döntöttem, hogy a keringési rendszerem támogatásával fogom elérni ezt. A vérkeringésem jobb lett, több az energiám, és hálás vagyok az egészért. A Bémert mindenkinek ajánlanám. Szóval, hogyan is támogatja a Bémer az egészséget? A Bémer növeli a véráramlás mértékét és javítja a keringést, a tápanyagok és az oxigén eljutását a sejtekhez. Javítja az alvás minőségét. Javítja a testi kondíciót és az állóképességet. Stimulálja az izmokat, segít a stressz csökkentésében és a relaxációban. Az emberi test fiziológiája fenomenális. A Bémer a test saját természetes funkcióit támogatja. Bémer. Több egészség, több élet.